együttműködés nem rótt ránk igazából plusz adminisztratív terheket, semmilyen problémát nem okozott. Azt éreztük, hogy ez egy kölcsönös tanulási folyamat. A Transparency International Magyarország az Európai Bizottság kísérleti integritási projektjében közel 6 éve monitorozza az uniós támogatással megvalósuló Tisza-Túr tározó kivitelezésének átláthatóságát. Az Európai Bizottság azért indította ezt a kísérleti projektet, mert egyrészt rájöttek arra, hogy rengeteg projekt valósul meg uniós támogatással, nem csak Magyarországon, hanem az összes tagállamban, és nyilván a bizottság nem tud minden egyes projekt mellé egy ellenőrt állítani. Így a bizottság számára is egy jövőbe mutató út lehet, hogy a helyi civilek figyeljenek oda, az ő pénzükről is szó van, nem egy hatósági ellenőrzésről van szó, hanem tényleg arról, hogy az emberek tudjanak róla, hogy mi az, ami mellettük épül, akár uniós pénzből. A tározó árvízvédelmi szempontból 16 négyzetkilométernyi területet fed le, de nem csak víztöbblet esetén nyújt majd megoldást, hanem a vízhiányos állapotokat is javítani fogja. A beruházásnak mind a 10 méteres vízszint ingadozást kell tudnia kezelni árvízi, illetve kisvízi helyzetben. A kisvízi hatásait pedig az év teljes szakaszán fogjuk érezni, illetve az itt lakók ennek a hasznát. A vízpótlórendszernek most egyelőre nem a mezőgazdasági területek öntözése a fő célja, hanem az ökológiai vízpótlás. Tehát ezzel a fenntartható módon itt a csatorna talajvízszintet szeretnénk megemelni, a holdmedrek állandó vízellátását, illetve állandó vízfolyásokat akarunk a térségben, ezzel javítva a vízháztartást. A szakemberek a beeresztő műtárgyhoz, vagyis ahhoz a létesítményhez, amelyen keresztül árhullám esetén a víz befolyik, 16 000 köbméter betont használtak fel. Ez a jelen projekt keretében megvalósuló Tisza-Túr tározónak a beeresztő műtárgya, ami az árhullám esetén az árapasztó hatást fogja kiváltani. Tehát ez egy 12 nyílásos, egyenként 8 méter széles nyílásból álló vasbeton műtárgy, dupla szegmens táblás elzárással, közel 900 köbméter per másodperces vízhozamra lesz képes majd egy esetleges árvízi helyzetben. Az Európai Uniós támogatással létrejövő közbeszerzések esetén is az ajánlatkérő és az ajánlattevő mellé érkezik a független civil szervezet. Az ajánlatkérő ebben az esetben az Országos Vízügyi Főigazgatóság volt. Az Országos Vízügyi Főigazgatóságon korábban is gyakorlat volt a korrupciómentesség és az átláthatóság biztosítása, a szabályszerűség betartása. Nagyon hasznos volt, amikor a Transparency külön képzés keretében kiemelte ezeket az irányelveket és megosztotta velünk. Számunkra rendkívül pozitív üzenete van annak, hogy egy független monitoring szervezet is megerősít minket abban, hogy mind a közbeszerzési eljárás során, mind pedig a kivitelezés során sikerült biztosítani teljes mértékben az átláthatóságot. A közbeszerzési eljárás során azt tapasztaltuk, amire egyébként elméletben már volt egy hipotézisünk, hogy a piacon igazából egy olyan cég maradt, aki tényleg a legjobb ajánlatot tudja tenni, akinek tényleg a legtöbb referencia munkája van. Azt reméljük, hogy egy ilyen civil monitorozás, amit mi végzünk, ez talán annyiban megnyithatja hosszabb távon a versenyt, hogy olyan cégek is feltűnnek talán a piacon, akik egyébként nem szívesen vesznek részt közbeszerzésekben, mint civil szervezet. Mi is nagyon sokat tanultunk ebből a projektből, hiszen mi ugye nagyon sokszor csak elméletben egy íróasztal mögül látjuk ezeket a beruházásokat. Ebben az esetben azonban tényleg a gyakorlatban, élőben is láttuk, hogy bonyolódik le akár egy közbeszerzési eljárás, vagy egy ilyen projekt kivitelezése.